Na, Na, pörög a kamera. oké. Na jó, akkor én A mai csinálok terv, falusit. jó, nekem meg be kéne vinni a faluségünkbe, segítsél már. Jó. Akkor megyek Azok itt, falukba. itt, itt cirkuszolnak a falusiak ezek a régi házamba. Hát ez nagyon Jó, jó. jó, nem direkt csináltam amúgy. Nem baj, nem baj. Na, Nagyon 30 szóval FPS-es már aratás. el kéne menni Csanliba, Uh-huh. meg nem tudom, majd kiderül. Ja. Kéne csinálni még valamit amúgy, esküszöm. Majd valamit kitalálunk a szart. Amúgy tegnap gyere csak fel a Jó. kastélyom tetejére. Há, mi a fasz? Neked Ugye? mióta van ilyened? Hát tegnap elmentünk mit találva. Igen? Itt este És, komoly lenni amúgy. és találtatok izét? Mit? Ja, látom, találtatok. Aha. Szívecskét? Aha. Itt felé is raktam. Ti nem vicceltek. Hát mi nem? Öh! Most jut eszembe, mit találnak is van cukornátfalja. És tudod mit van még? Nem. Exolotolotolotolot. Ez igen. Tényleg van, csak itt van. Csak ki van, nem tudom, hogy ott fent Add már ide. beszpónolnak-e a... Mit? Semmi, csak magamból pofázok, igen. Beszpónolnak-e ezek a kis fateremtmények? Erre Ide, vagyok oda kíváncsi. neked? Aha. Hát most lemegy a nap, azt kiderül. Minden. Jaj. Jó. Ö... Amúgy arra gondoltam, nem tudom, Igen. majd itt nem tudom, itt előtted, itt a lyukad előtt, Igen. de majd szeretnék építeni egy pár falusi házat, és akkor azt kéne, hogy így elengedjük a falusi űrt, és akkor itt szabadon kószálnak. Mit szólsz? Aha. Felül. Hm? Akkor Felül. lenne egy csomó ház, mint egy falu úgymond, csak ugye, ja. Csak ugye, ja. Nyomok. Aha. Világos. Úgy. Tegnap láttam videóban valamit. És mit látta? Ez neked kell-e az egyik? Mi? Ilyen fehér hanglemez. Vigyed. El is Van kettő viszem. belőle, közel közveted. El is viszem. Na, csak még kell ezért. Mi kell? Most nézzük meg a... Ja, meg amúgy Dögöt. tegnap láttam ilyen páncéldíszt neked, hogy abból nem tudsz-e nekem Hát, azt lehet duplikálni, nem? leklónozni. Az hogy kell? Hát bemegy a crafting table-ből, és akkor kiírja, hogy mi kell hozzá. Ha nálad van. Nekem az a epic kell. Mert ugye ez a város páncéldísz, ez sima, ez legendary, nekem az piros kell. Na mi kell hozzá? Hát egy darab gyémánt. Adjad, majd én legkovácsolom magamnak. Akkor még kell? Ez. Ez. Majd Másikat is mutasd. Az is kell. ez a strázsa páncéldísz, tessék majd ad vissza.
Visszadom, csak hadd izéljek, hadd... Az itt van. Ha nézem már meg a izét, ezt a csikorgót, hogy mi a neve. Uff. Hello! Júj! Másikból is adtál, vagy És az? akkor... Hát, ne bántsál. Tudod, hogy kell amúgy? Hogy működik? Hát ja, ütögetem, azt akkor terem majd izé. De ugye tudod, ha ránézel, akkor nem Azért van, mozdul. hogy kell? Tudom, Hogyha- ja. Úristen. Ez nagyon király. Nem, úgy néz ki, hogy nem spawnol be. Ez simán is lehet szedni amúgy, ezt tudom megnézni. Szerintem igen. Aha, simán. Nagyon jó. És elég sokas elég lesz. Szóval. Sokat? Azt. Hát, hogyha sokan mennek rád, akkor sokat. Hát ja. Ez jó. Jó van, na. Maradj már a seggeden. Ezt a gyantát, ezt elrakod. Nincs is olyan ügyes. ládám még. Jaj. Na most már ilyen is van. Ha keresek falukat, azt akkor csinálok térképes bácsikat. Arra fel igen van amúgy egy... Ha már itt ez a gyönyörű híd. Ja, hát ez gyors volt. Mondjuk lehet előnyösebb lenne. Nappal. Szerintem ez kihalt ez a falu amúgy. Nem. De ez egy munkanélküli csicska, mi? Aha. Ez hát. Hát itt nincs senki. Csak ez egy. Ja. Nem akarsz adni egy falut? Véletlen. Kíváncsi vagyok, hogy ez milyen tízt tesz rá. Kettő páncéldíszt adtál? Egyet, az egyiket nem vetted fel úgy. Itt egy... Bocsánat. Akkor a pumon kettő. Így már. Itt egy izé. Mi? Mi a szerez? Köszönöm. Jaj, nem ad egy falut.
Hm. De gyorsan már ment. Azt a most megint itt egy ilyen hegy, amúgy itt Six van itt is. Nation City. Oh my god. Ez nem most néz ki szarul. Anyád. Ez most generált. Nem akar adni falut. Na vitre. Na gyere, valamelyik. Gyere hát vissza. Dzsungel béli kincses térkép. Hát azért nekem drága lesz, hellosia. Nem hoztam kibaszott iránytűt. Ezek kell neki iránytű is, mi? Az kidobál vissza. Új anyát. Hát ez... Csörög, vedd fel. Nem tudom, hogy ezeket elviszem össze. Meg milyen hangja van, hát tehények. Ez nem normális.
Haló? Szia! Ja, Szia! visszatértem. Csak telefonáltam egyet. Jó. Ó, most ez komoly. Uh-huh. Igen, és akkor ő meg felveszi. Mhm. Nem hoztam kibaszott iránytűt. Hát akkor most azt fölcsinál Baláska szépen, hogy az a takarodik iránytűjén. Meg tisztelettel. Ugyebár. Persze. Meg több térképasztalért. Hm. Googolsz? Nem. Nem Ó, gúlok. csak már nem láttam azt a keresztet. Látom. Mindegy. Mit nem látsz? Hát azt a keresztet. Tudom, hogy téged mutat. Én látom. Most már látom én is. Ezt a szart. Már mindegy. Jó, majd van ez a szart már. Baszd ki, de szar, hogy nincs Optifine. Az.
Ilyen kell nekünk. Jó. Ez milyen fasz keresik? Jó, kevés redstone-om van amúgy, ahhoz képest. Kell még vas. Na. Ö, Vagy. most a izét próbál megszerezni a kis A térképet, képpel? aha. Aha. Kell. Papírus. 20. Még. Ja, ez úgy is lesz. Így már jobb. Kérem szépen. Ah, nem. Na bezd meg. Ezt berakom ide, ezt. Nagyon jó, hogy kenyeret is termel amúgy ez a gyermek. Nagyon kis ügyes. Mi kell még? Ez. Jó. Lődjünk már. Egy pillanat. Pillantás. Gyerünk is. Jaj, akkor aludjál. Hát akkor alszok. Jött. Erre azt hiszem vannak faluk. Rengeteg falut találtunk tegnap, szóval Én is amúgy még régebben. van bőven. Hogy jöjjön valaki. Gyere te! Most már neked is meg kell szerezni ezt a Mit? nehéz magot. Hát most már meg amúgy. Na, gyere. Hello? Meg szerezni kell pótot is, szóval Hogyne? nem csak egy kell, hanem még 2. Nem, 3. Hát két fajta enchantú lehet amúgy. A mace. Azaz a De búvár. akkor is kell 2. Nem, mindig elbaszom. 3 kell, mert ugye nekem kell még egy, ugye, hogyha 2 fajta, meg neked 2, ugye. Ja.
Gyere hát ide! Szóval nagy Ó, nagy meg vagyunk. Meg vagyunk. van. Aha. Na, ez jó volt. Gyere hát vissza. Ja, hogy neki van saját... Ó, bocsánat. Van tengeri kincses térkép. Ez mi amúgy, hogy mezei falu térkép? Egy mezei falu? Hát Nem, köszönöm szépen. nem tudom, hogy ne kérdez. Ez kimaxol, ha nézem már, mit ad végére. Ez a kis hurikán. Hurikán? Hurikán. Na, na, na. Ó, hát ez... Na jó, kimaxoljuk azért is. Add a könyöröt. Akkor ez nem is kell. Mi kell? Ez kell. Gyere. Na, hát ez egy fos. Talicska, kérem szépen. Jó, de megvan. Az a lényeg. És Gabit ház kirabolom. Hmm. Az jó. Nem van, elrakom ezt a szart is. Jó, hát akkor én már megyek is haza. Kicsit egy kis... búza. Van egy pár fáj, ezt elvittem. Majd nekem is menni kell, mert nincsen... nagyon sok. Azt Lánál is megnézem, hogy mi újság. Kérem szépen. He? Mi az? East, meg North, így. Hát ez nincsen messzi, az a helyzet. Jesszusom. Katasztrófa, mi találnak az enchantjai. Hát ez konkrétan itt van. Itt volt izélés, ahogy látom. Oh, aha, itt van nagyon közel. Megvan amúgy a Fire Chamber. Kurva közel van. Aztán. Az nem baj. Ja. Elkezdtem építeni a... És ez egy másik, ahogy látom úgy, mert jó közel vannak amúgy egymás mellett. Jó van ez. Egy 500 blokk. Kb. Most ennyi. Kell nekem. Amúgy ezt itt is hagyom. És lerakom. Hát... Jó, azt ide lerakom most még egyenlőre. Vagy mégsem.
Üveg. Mhm. Így. Amúgy váltsunk fel. Oké, várjál. Nem kell oda nagy felkészülés. Max még egy kis fákját hozok. Tehát az se kell amúgy, de mindegy, hozok egy kist. Még. Mégiscsak, tudod. Hát, ha mégis kell. Na. Húha. Mi az? Itt vagyok nálad. Te látod, hogy menhely van. Mhm. Tényleg még hozok pár sálkát ilyen egyéb lootnak. Mhm. Jó. Ja, hozzá jöttem ezért. Hát. Megvan a sablon? Közben amúgy. Megvan, itt van a... Akkor kérem. Ö, ö, Keresel? ö, 4 jött ki egyből! Ö. Nem hagytál itt szerinted valamit? ö, Nem hiányzik valami? Add majd a izémet. Sablont. Az ide a... Nyújt meg a sablont. Tartsd meg, bezd meg akkor. Nem kell nekem. Mi ez? Akkor minek Hogy vetted el? Itt volt, rám esett. Ja, Hát really. For real. Itt van, tessék. oké. Hát, Öt hát meg. véged. Nem leszek én fát, mi vagyok én, hold. Add majd a sablont, én megdolgoztam érte. Én is. Persze, úgyhogy elkérted. Igen. Én gyémántomból van. Hát az... A picsából. Tegye meg a fene. Adj Én, már ide! én esküszöm, keresem, de nem találom, bazd meg. A sablont? Hát hova raktad? Hát nem tudom, talán a picsába. Úr, Jézusom. El kell ugranunk a endbe A még egy... kajáknál miért van itt egy csontváz? Talán kutya Én vagy. csak... Egy Aha. kopogya. Nem tudom. Itt van. Köszöntem. Ez hol az enyém? Há. Hagyjad csak ide. Hát A ládámat megmutattál. akarom! Mit akarsz?
A ládámat! Milyen láda? Hát az meg, hát ott volt az a kurvas hacker, amit... Én már leraktam. Hova raktad? Itt van. Hát bazd meg. Nekem ne szemetelj Hát itt ma megint össze-vissza. felveszem, a faszom ki van. Nekem ne rendezkedjél itt. Na mehetünk? Várj, még ezt a szart lerakom. Nem mehetünk meg. Ó. Ez igen? Ó. Fuck, nem viszek. Tűzijátékot adj már. Jó. Ugye mehetünk, esküszöm. Most úgy. Amúgy már nekem a 6. aranyalmám van, hely. Jó Nem menő mondtam. vagy? Nekem már a 6. Jó menő vagy? Amúgy. Ugye? Aha. Menő, mint te. Vagy csak szerencsésebb. Ugyebár. Inkább menő. Aha. Ez nem szerencse. Én mentem és kerestem. Szerencse. Milyen szerencse, oda mindjárt ott lesz akkor a szerencse a Hova fej. vágsz? Fülött tövin. Az igen. Jó. Mehetünk? Várj, akkor adok még tűzjátékot. Alukáljunk egyet, én azt mondom. A csibe összetörte a tojásomat. Mi? He? Erre aludni kell egyet. Semmi sem, engedd el. Jó, alukáljunk. Akkor már most alszunk. Mert? Hát már, nem alszom. Na megint bagói vagy. Muszáj. Hát hova aludnál, ha is olyan biztonságos a házad? Hát jó, csak engem zavar. Ó, azt ma. Azt Mi nem az, hogy zavar? a raktár közepén alszol? Igen. Nem tetszik? Ott a tűzjátéked meg. Majd én kiszedek. Itt nincsen, csak az az egy ágy van. Még nincs A kész a raktár házad. közepén. Ah, Jó, mindegy, le van szarva. Hát kiknek kell itt aludni? aludj Bazeg- már. Bemegyek ide, azt olyan, mintha egy menhelyen lennék. Azt a kurva. Na, menjünk, gyere, menjünk, mehetünk. Várjál meg. De ez nem lesz elég. Mi? Tűzi játék. Van még? 3 stack, hát van. Adjál már. Még át kell ugranom endbe, mert Hú, fel kell javítani a... Fel kell javítani a... mit? Ott átpakolsz, hát ez kurva jó. Ecsém! Hát ez jó. Jó, akkor megyek én is az endbe, akkor feljavítom a... Hát most semmit nem kell. De megyek én is. Jössz velem, megnézed, hogy javítom fel. Így van. Ha rajtam kopik el közben, akkor megőrülök. 51-en van. Hát. 51-en van. Nagyon jó. Jó. Boci tarka. Jogos. Megyek az endbe. Vagy de szép az az oázis. Jó, nagyon jó.
Nem tudod kiépített. Az Optify nem hiányozik. Ha nekem is itt tárcsú ezek. Hoppá, hoppá. Ó, na most azonnal veszem le ezt. Rá van mentél el? Majd, hogy... Hát, vagy kéne egy olyan kard, na ez remek. Kéne egy olyan kard, ami nincsen zsákban is van, és akkor keresem benne. Ez sokszor. Köszi! Azt bazd meg visszaadja. Hát ez kurva jó volt. Véletlen volt. Hát ez egy aranyos volt, hogy visszaadtad. Ez igen. Őket azért raktam ide. Kéne most már nekem is ilyen shopban. Páncélokban. Figyelj már! Nyilvessző meg húszika kéne. Itt van. Huszika. Most ők kolompéron van amúgy. Nagyon sok. Tudod mi a viccebb az egészben? Én nem tudom. Hogy otthon nagyon gazdag vagyok, és mégis téged kérek meg, hogy adjál nekem most húsikát. Bazd meg, mert nekem van olyan sátor. Endölcsezve. Igen, de nekem otthon van. Biztos helyen, ahol senki sem tud hozzájönni, igaz? Aha. Ott biztos, hogy nem tűnik el. Hát ott nem. Mehetünk szerintem, hogy mi ez a kis... Ez micsoda mesélj. Hát ezt nem sikerült. Na jó. Remélem, hogy 3 Enderman szemébe belenéztem közben. Én is még 3. Jó, Nagyon szuper. mehetünk. Mehetünk, amúgy szerintem nekem még fejből is menne, hogy hon van, mert elég könnyű. Akkor menjünk. Gyere, majd követed a pontyomat.
Erre. Ott egy légy, le kéne csapni. Ott előttem. Kés. Én most szedtem trópusi halacskát. Itt van. Ez igen. Ja, ezt meg én csináltam teknál is. Itt van. Itt? Aha. Ezt meg én csináltam. Konkrétan itt. Tojásért. De mindig benne vannak a tekilák. Túrjál lefele. Majd gyere csak túrjunk ki lefelé, úgyis felállásunk már, nem? Vagy fel... nem, így jó, és akkor majd fel elitrázunk. Az csók. És amúgy hogy vagy? Nagyon szuper ő. Na. Nagyon jó, annak örülök. És te? Mesélj. Én is amúgy nagyon jó minden. Ugye? Mhm. Mhm, mhm. Aha. Enderman. Skeleton, vigyázz. Kurva anyját megbassza. Belenéztem. Ügyes, csak itt tovább. Nagyon félek. Mi a túró? Jó, gyere már Enderman, te faszka, nem félek én tőled. Te már Popeye vagy. Az ők le is ugrok, én nem ficsál. Itt kell menni lefele. Itt folytassuk simán? Hát most nem. Persze. Kínlódunk itt. Soha. Polcodjunk itt. Ez igaz. Hol van ez már? Nem tudom. Ugye kijövünk a másik oldalán a földnek. Itt van elvileg. Ja, konkrétan itt. Lehet Dia? átbaszott. A falusi? Ah. Ja, visszamegyek, itt van, mellettünk. Ez a Pedro. A faszkévád! Hát átbaszott! Itt van! Mutasd már meg azt a térképet. Itt van, tessék. Hát ez nem itt van, bárhogy nézem. Ha nem. Menj egy kicsit vele arrébb. Ott volt egy diamond. Hogy éltem egy. Na. Akkor itt van valahol. Nem? Ezen a szinten. Vagy. Az is mélypalás szinten van. Tudja a fasz. Akkor nincs már, hogy hol van. Nincsen izém amúgy. Fákjám. Nekem van. Gyere már le. Ez nagyon ijesztő. Szia. Azt azért kell. Na ez aztán kínlódás, öcsém. Mert nekem kell a diamond. Hát hol van? De nem látom. Hát itt van. Fákja kéne. Ott van. Hát itt. Szedd már ki nekem. Hát egy darab. Konkrétan egy. Érted? Egy. Na és akkor hol is van? Akkor ez most itten, akkor Gyere ez. ide. Itt vagyok. Adjál nekem fényt. Itt van. Na mutatom az utat. Jó.
világítsunk ki egy pöppet. Pöppe. Valószínűleg itt lesz ezen a szinten. Jaj. Van egy kis vized. Vizem. Hát amúgy van. Kell? Lehet itt lesz. Azért nem látok semmit, belesüt a nap a fejembe. Aha. Az jó. Dögölj már. Te is dögölj. Mennyi fákjáról mesélj? Megvan eztek. Ez fix, hogy ezen a szinten van valahol. Itt vele. Ó! Mi ez? Hát mellé lőttem a skeletonot totál. Kérjük, még ez a fák. Itt van. Ennyit hoztam. A térkép nálad van? Nálam van. Most megyünk, ahol erre kell. Figyelj. Csak ki kellett fákjázni, mert Aha. Értem. biztosra Ahogy menjünk. felvette a köcsögje. Értesz? Ja. Ezért. Ja. Ups. Azt mondod, hogy itt lesz? Milyen magasságon van amúgy ez a szar? Nem tudom, azt nem írja a térkép. Gondoltam. Dögölj már meg! Hát mi a fasz? Ez meg egyben megduglik. Úgy van, fúrjál, mint valami vakon. Nem. Nem csak össze-vissza fúrok. Tudatosan ások. Aha. Elméletileg. Megnézem már közben, hogy elvileg azt írja, hogy Azt az mínusz úgy, hogy itt, 40 és mínusz 20 magasság. itt lesz valahol, vagy fel, vagy le. Most lentébb, nem, lentébb. Mínusz 40 és mínusz 20 azt írja. Gyémánt, látod? Már jó helyen vagyunk. Aha, hát ez... Azért nem is kell elmenni gyémántot bányászni, hát folyamatosan kapom. Hát akkor a falusi átbaszott. Ez csak itt a fák, rakjál már. Kenjed neki. Átbaszott a falusi. Megszedjük a Minecraft alaptörvényét. Hát, ilyen szinten már meg is lehet szegni. Faszomba. Hát ez Ja. nem igaz, most pont nem gyémánt kéne amúgy, de... Az nem baj. Mondom, hogy felfele lesz. Azt írja, hogy mínusz 20 és mínusz 40.
Ez a Felfele szerencse szar. Miska. Add már ide a térképet egy picit. Tessék Hát- a gyémánt. Aha. Telibe Az a rajta. helyzet, hogy Telibe rajta vagyunk. De most mi van Átbaszott a felfele? falusi, komolyan mondom, megölöm. De felfele kell menni. Jó, akkor menjünk felfele. Mondom, hogy felfele kell menni. Azt írom, mínusz... Mínusz 4. Ez mi a fasz? Mi történik? Sziasztok. Itt vagyok. Ezt megnézem, hogy te neked hogy sikerül. Azért nem Hogy látok sikerül. semmit. Jaj. Szia! Mindjárt úgy átpikál. Hogy sikerül. Mi az, hogy sikerül? Mindjárt odavágok. Ez most te hibád. mondtam, Persze! Átbaszott a falusi! Én mondtam, hogy felfele kell ásni. Hogy a feszbe van ez? Felfele kell ásni. Kurva Azért. anyját. Hát akkor ássunk felfele. Fix felfele kell ásni. Ha meg nem, akkor Hát akkor együtt akkor- töljük meg ezt a falasit. Hát az biztos, bezzeg. Még a vasgulámat is megölöm. Hogy ő védelmezi. Az egész falut megöljük. Hát meg amúgy. Kis buzik. Ők egy szemtelenkednek itt velünk. Hát mínusz 20 és mínusz 40 között van, de hát... Bassza meg. Hát ez... Hát akkor melyik Oceanből mentezni? Úgy tényleg azt Úgy mondjam sem csak. voltunk. Ja. De mi keresünk nagyon szar helyen? Nem, hát... Az égbe lenne, vagy mi? Érted? Hát bazzik, csak itt van. De még az! Konkrétan rajta vagyunk. Ó, szarjunk bele. Hát, itt még az. Azért szar. Szia! Valahol itt van. Fix. Ha itt van valahol, persze, ez így van. Csak úgy ugye. Ugyebár. Szóval mi csináljunk? Hogy kell bekapcsolni a csánkot? Hát... Hú, F3B. Faszt, F3. H. Nem. F3B az Az a izék a... Nem jut eszembe mi az. határoló tégla. Az mi? Fingoncs. F3V. Fú, ez nem tudom mi a picsa. F3B. Ez az olyan faszomba kell eltüntetni. Debug. Jó, oké, köszöntem. Nem tudom, bassza meg. Az meg véletlen átállít... Aj. Mit? Véletlen átállítottam szemlélő módra, bazd meg. Jó, már visszaállítottam, nyugi. De ugye nyomgattam F3, B, mit tudom én, mi aztán, bazd meg. De Semmi nem mi tett. volt? Mi volt? F3. Jó faszom. Én most nyomogatom végig. F3N. Anyád, megint szemlélő mód értem. Mi ez? F3L. G betű, G. Hú, ez elég bugi. Bugi. Sigma csapat. Igen, Sigma FL. csapat, így van. F3C. V. Az nem tudom mi. F3Y. F3L. T. Valamit nyomtam, hely. G betű. Forráscsomag újra töltése. Jó. Gerelyhajítás. Bazd meg. Milyen kódok vannak itt, most nézem. Na, úgy kéne, hogy fogunk, és akkor egy ilyen chunkban megyünk így ilyen spirálokba lefele. És csak belőttekezünk, nem? Hát tudja a fasz. Ez egy chunk. Valószínűleg, igen. Azt hozott Csak. Jason. Hol a chunk határ? Helyre.
Hat. Sá... Ez a sárga lenne? Az, aha. Nem, ezt Na, kikapcsolom. akkor gyere. Várjál, itt már meg lesz, fiad. Megvan? Nem hiszem úgy. De hát, ha. De hol a picsába volt? Hát hogy itt vagyok mellette szinte. Azt, de beszartam. XR lesz. Érzem. Még muszáj lesz menni, mert mínusz 20 és mínusz 40. Azt hazudja Minecraft Wiki. De amikor nem kell, akkor meg belásunk amúgy. Persze. Még szoktam. Kiesetem. Az 20. De az a És- vicc, hogy nem is kéne amúgy pontosan sem, mert ugye nagy az. Szerintem átbaszott a falusi. Negyvenig lemegyek, az jó. Hát ja, de onnantól már... Nem kéne, hogy legyen. Hát figyelj! Visszamehetünk a másikhoz amúgy, mert ugye ott resetelődik. Itt van. Szopat! Tényleg itt van. Azt amúgy... Nem is pontosan írja, az a szar. Mondtam, hogy erre van. Haha. Amúgy fentén menjünk, fentén, mert... Aha. Aha, itt van. Jó, akkor... Na várj, akkor pakoljunk csak széjjel, mert... Te sok szemetet dobjuk Igen, már igen, ki. sok szemét. Ez mind a kéten többől. Nekem is hagy helyet. Egy gyémánt van benne. Meg a vas. Oh my god. Persze ezt a két gembörpölt is Bassz külön meg! raktak. Én otthon hagytam egy kulcsot amúgy. Na, mindegy. Én is otthon hagytam egyet. Jó, itt majd Most adom szerzünk úgy. úgy is, tudod. Ja, én ezeket kiszedem úgy. Ezt szarjunk be. Istenem, hát ez nagyon jó loot. Kőcsákány. Ja, én is találtam. Örültem is neki. Világítsuk csak ki, mert nem tetszik nekem ez a sötétség. Olyan, mint a te fejedbe. Nem jó. Hát, az világosságon. Ajajaj, akkor ne hazudjunk. Nem, ez az igazság. Na, jönnek! Bazd meg, Bedóment se hoztunk amúgy. Akkor adj jó lootot. A kurva életbe. Na várjál, akkor én hazamegyek, jó? Jó, hát én meg alig itt küzdök. Hát de nem, akkor nem ad izét. Jó lootot. Hát de már megölöm ezt az egy patkányt, ami itt volt. Öld meg. Na hát az... Meg itt is van, ezeket megölöm. Hát de ezek spannolnak folyamatosan, te. Mint te, ő, mit ők, ugyebár. Ez komoly küzdőkamra lesz. De ki engedte meg ezt a folyóvizet? Hát azok. Ők. Megtudják. Ugye? Hát ezért az a szélőköttel. Ön a kurva annyi. Hát, ja. Erre jöttem, akkor... Ez meg. Erre vissza. Aha. Jó, akkor én megvárlak. Jó. Addig csak lootlok. Okés. Au. Cserébe. Neki baszottam az oszlopnak. Ez gyűjtöd? Mit? Széttölt cserébdarab. Aha. Új. Mondjuk. Mi a baj? Nagyon pofázok, muszáj. Vagy hülye vagyok, hát nincs rajtam, bazd meg a melvértem. Hát, igen. Mi a picsáért jöttem? Ezért. Bedómen. Bedómen, meg... Valahol van kulcs. Majd egy...
Nálam is van egy. Nem mondom, hogy keresd meg, mert nem tudom, hogy hol van. Akkor nem keresem. Amúgy ez meg már nem kell. Térkép. Na, ez jó. Ö... Nagyon jó. Ezért nem látok semmit. Aha. Szarhelyre is jöttem. Ez nagyon jó. Hát itt kell lemenni, Ja, te. itt jöttünk. Jó, oké, itt. Itt a feljára. És lejön, mert idióta parom állatja fejű, a izé. A zombi, na mindegy. Te hol vagy? Hát tudja a fasz. Itt vagyok melletted amúgy szinte. Engem már Na most kérdés, ha te beiszod a szóment, akkor én is megkapom a... Ö... Szerintem igen. Ó, hú van ez? Hogy van ez? Ez a sok furat. Hol vagy? Jövök hozzád. Jó, én nem látlak. Ó, itt konkrétan már mindjárt itt leszek melletted. Igen. Nem tudom, hogy itt ez, mi ez itten, de... Ah, itt vagyok. Hello! Üdv. Üdvözletem. Amúgy ezt ki is tudom is néztem. Ez jó. Te kurva. Mi az? Hát, ügyesen szálltam. Csak ennyi. Na itt Babylon men. Jó. Oké. Én nem kaptam meg. Egy van? Aha. Fúj, bazd meg! Ezért használtam be ilyen kulcsot? Hát, ez jó. Ezt az ászló mintát már szerintem így lehet kapni csak. Na, Hol Mire? vagy? Itt vagyok, mögötted. Abazd meg. Előtted. Jó, ezt. Szalad! Apattok ki. Jó, sőcsérte. Még jön? A farmoljuk ezt a rodot is. Ah. Mi volt benne? Poti. Kulcsot adott? Pér. Nem. Hát ez nagyon jó. Hát akkor ez ennyi volt. Csem. De hol? Viszont Itt van. Itt van még lent. lent. Vagy fent. Mit tudom én, ha honnan. Erre meg. Na, akkor... Hát lófasz. Kulcsot kaptál? Nem. Csak ilyen fosokat. Beiszom amúgy, ha már itt van.
Eddig nem túl fényes a helyzet. Hogy... Hát nem, ez... Ez hol látod? Itt lehet Menjünk fentébb is menni, gyere. Van erre esély. Nem tudom, meglássuk. Gonosztevők valószínűleg. Uha. Ez tojás, jaj. Vizes fölőle. Ez mi? Hát... Van egy csomóval. Tojásban. Aha, itt van. Hello? Ki van ott? Ez a... Most kell. Itt fentébb. Nem jön semmi. Nem tudok felmenni egy kurva lépcsőn. Igen, az mondjuk nem lehet a felkészülni. Hát baszd meg, ilyen nincs. Hello! Na? Vagy. Fent harcolok feletted. Mi a faszom tüzelt? Ó, jó. Na, ez igen. Szerintem ez még fentébb is van. Ja. Kaja! Kösz. Mit kaptál? Hát kaja. Nem adott kulcsot se? Kaját adott. Most nekünk kulcs kell, ugye az? Ja, aha. Mi ez itt? Ó, itt vannak. Itt van... Itt van egy csomó felül. Ez a skeletomos. Jövök meg. Ez a sok tűz, te. Nem tudom. Megölik. Hova? Ez nagyon durva. Ez akciódús most nagyon. Én nekem most ez itt el most. Nem mondod, nekem is. Ez van egy csomó. Spawnál. Oh! Akc. Mi a túró ez? Tudod, tűz, süni, bazd meg. Ha, te is. Mi a túró ez? Az egyiknek vége. Adott valamit, hallottam. Ezek a fisek, ezek megőrülnek. Hát, megörülnek. Megőrülte nekem. Aha, Assza, de jó! kaptál semmit? Assza, kaptam 2 steaket. Hát Ez ezzel nagyon sokra... Hát ezzel sokra megyünk. Hát ezzel nagyon sokra. Itt sincs semmi. Mi a fasz ez? Ó, nagy fasz! Ha várjál, már itt van 2 kulcs. Vészjósló Hol vagy? kulcs, ráadásul nagy. Nagy kulcs. Na, akkor osszuk csak el. Gyere, itt van.
Nekem otthon van még egy vészjósult kulcsom amúgy. Én kis csiket miért nem adom, hogy azt is adhattam el, van sok. Sokkal el. Keresünk csak egy olyan ládát. Vészjósló láda. Szerintem vagy lent van itt szerintem. Ezt nem ide. Ezt már kinyitottam. Itt talán van egy. Nem, ez nem Azt az. a mocskos, ez jó volt. Ott van egy. Ja, de szerintem azt már kinyitottam, csak nem tudtam oda menni hozzá. Ugye meglátjuk. Inkább vissza. Hadd lám. Várjál. Vagy egy idő múlva újra ki lehet nyitni? Nem tudom. Elvileg igen. Hát reszetelődik. Aha. Nézd. Ja, igen. Nem. Úristen! Hát Hát ez így. az egy fos. Hát ez gyönyörű. Az egy fos taliga volt. Ez mi ez a... Légőrvény zászló, de szerintem ez csak ilyet, ezt elviszem mellett, ezt csak itt lehet megszerezni. Ja, valószínű. Sült krumpli, meg ilyen hülyeségek. Sült krumpli, 6 darab, Itt van egy... 4 darab részblokk. Kérlek! Förgeteg egy! Azt szerintem csak itt lehet megszerezni, amúgy szóval annak örülök annak az enchantnak. Pörgetteg mi? Nem tudom mi a förgeteg, mi akar lenni, ha angol lenne, akkor jobban tudnám. Mi? Tudjál fasz. Hát izére van amúgy. Buzogány. De ez nem olyan jó volt ez eddig, te. Hát Menjünk nézzünk vissza a másikhoz. menjünk ha. A másikhoz? Aha, Hát, ez nincs messze a lakástól. nincs. Menjünk nézzünk vissza. Figyelj, Max nem reszetelő, ez ennyi el most. Pedig ezt szerintem ezt kifúsztottuk el most. Hát ennyi lett volna ez. Hát ez gatya. Hát ez egy fos. Ez az. Én megyek vissza. Jó. Tüss. Várj csak. Ne, gyere. Itt, oh my god. Itt van. Folytatása. Hát ott. Néztem, hogy nem ilyen. Az nem segít semmit, csak szólok, az csak felrepíti őket. Meg engem is. De azért nyomjad neki. Adott egy kulcsot. 2 is. Miért? Vészjósó kulcs. Azt is hosszuk. Jó, ezeket öljük meg, azt nem tudom majd. Amúgy öljük meg az összeset, azt majd elosztuk Ja, úgy. azt mondom. Ahogy lehet majd lentébb is menni. Eszettel. Hát miért jössz belém, he? Au, adtál egy nagy pofont! Ez már káosz, szia! Mit pattogsz, te fasz? Jögölj már meg! Ma 4 kulcs van, csak szólok, ne vészjósló. Lehet, még lesz itt még több. Már kéne az a másik is amúgy. Ez egy szarom, úgy tudtam volna. Ja, az rosszabb, de hát most... Ebből jött. Azt tudom, hogy ebből jött. Ez nem az. Ugorj már fel, kérlek. Ebből is jött. Ez is se az. kifed. Az se az. Akkor az itt Ez is. Nem, ez még termel. aha. Itt van egy izé, ezt kinyitom. Ez még nem jött ki.
Szerintem itt fentébb is van még cucc, vagy nem? Én azt nem tudom. Ennyire jó random jönnek az effektek amúgy. Aha. Azt nem tudom, ez valami... Nem, ez bevagolt, vagy nem tudom. Ott van egy olyan jóslós, de nem... Valahol itt... Ezt nem éget még ki. Vagy várjál! Nem lehet, hogy lent van. Ha, itt Jó, itt van! van lent is, van lent is. Most már kinyílt. Adja valami. Ó, a vészósó kulcs. Ja, 2 darab. Fasza. De ezt tartogatni kell, azt nézzük meg a másik helyen, és hogy Jó. reszetelődött, azt Hát itt rátmegyünk. úgyis Akkor most ezt le kéne letni? Itt? Ezt itten. Aha, ja, hogy le kell menni. Kaptam egy... Van még valahol ilyen? Kaptam egy kovácsablont. Ez nem tudom, hogy ritka. Milyen? Hogy néz ki? Örvénypáncéldísz, kérem szépen. Nem, nekem is van. Mondasz meg. Nem baj. Azt hitted, hogy újdonság, mi? Aha. Na. Ez mi? Még itt csörögnek. Nincsen izé. Nincs még. Csak van. Van szerintem. Hány vészjósó kucsunk van? Nálam van 3. Nálam 2. Az 5. Ja, Az úgy fullos. Ja. Merre? Na bazd meg. Én nem tudom. Mit kováljunk Még erre velünk sem? még a Nem. skeletonok úgy nyomják. Valahol még nyomják? Ja, itt lent. Nem? Olyan? Nem. Hogy én kapcsolni a... Jó. Itt erre szerintem. Hol az erre? Ő visszafele. Itt vannak szerintem. Mász már. Csörögnek? Jó, itt. Bent, hát... El van. Nem. Nagyon nyomják. Ezt a post... Hát, meg ez. Nem is alattunk vannak. Bambuszdeszka, hát nem kell kösz. Erre lesznek, gyere. Fel. Aha. Ó, gyere még. Folytatódik a buli. Aha. Adj is már kéne is egy olyan Nyomják. piros ládát. Ha van. Jó. Itt egy sima Egy. kulcs. Izéből is lehet szerezni ebből a vázából. Sima Hát, kulcs. jó. Most van nálam. Egy. Vagy a sárga kulcs, vagy melyik? Az mondjuk fasza. Na, hogy pakoljak már, mert ez sok szar. Na, most van sárga, most nézem amúgy. Jó, kapja be az a vas. Így. Azt felveszem az összeset. Jó. Ott felül van.
Itt is van egy amúgy. Hogy is sok már ki én is Ne egyet? is hagyom Azt meg. így nyitozott ennyi. Bazd meg nem tudok felmenni. Kell felmenni, bazd meg. Felépítesz, felrombolsz, fel. Igen. Hát ez jó szar. Hát ez az. Na jó van. Itt fenn még van. Ja. Itt is. Ah, gyere. Silverfish. Pó. Jaj, pók, jaj. Nagyon félek. Itt a silverfish. Aha. Én is beaktiváltam egyet. Csáva kell itt felmenni. Veled mizu? Fasz minden. Itt bogarászok. Na. Lent van még. Mit adott? Lomhaságnyíl. Az jó, az jó. Az pont kellett nekem. Kurva jó. Itt még Ennyi. arra lehet menni. Menjünk. Itt is van még skeleton. Hát ez egy csicska. Mennyi volt? De hogy volt ennyi? Van még lent? Valahol van még egy, ja. Itt van. Mi van? Ha eltállom, megölöm. Aha, megvan. Még itt forgat valamit, te? Van még itt valami? Ott van. Megöltök. De hogy öltem meg? Oké. Erre. Ott van valahol a... Enne. Itt van. Itt egy zombi falusi. Oké, itt kulcs. Majd odaadom. Az már ki van nyitva. De kulcs is lehet, nem? Aha. Igen? Hát Aztán. akkor hagyj nyitogassam én is. Hány kulcs van? Hát egyszer most bezárult. Tessék, itt van. Mennyi kulcsod van most? 3.
3. Nem, 4. Törjem kettél? Azt akkor el van osztva. Tört ketté. Azokban nem tudom. Hát most még egyszer be lehet rakni amúgy? Most Nem. bezárult mi? Aha. Akkor várni kell. De van még, nem? Van itt Van, még. van, van. Ezt keressük már meg, hol van még. Meg reszelődik. Úgyis. Hol van még ilyen. Nem tudom, itt csörögnek nagyon a csörögök. Ezt simát is adni sok, már az is van. Ja, nekem is van egy. Lent lennének. Lehet. Kellett tévedni ebbe a szarba. El lehet. Itt vannak valahol. Vannak? Vagy? Aha, megvan. Valahogy még csontik vannak. Hát ez jó szar volt. Itt csörögnek valahol? Ja, itt csörögnek. Na de hol? De nem, Ugyebár- csontvázak. Hát ja, azt mondom én is. Sem Neked hallom. mutatja. Épp. Ágy, bazd meg. Aha. Kis zombi. Ezt kurva jó magas ez. Ha? Megvan? Jövök. A következő lát az enyém. Jó. Lefoglaltad? Le hát. Hát már mennyit nyitottál, bazd meg, én meg egyet se. Vagy csak egyet. Eddig. Te vagy... Hát már addig az összeset, igen. Hát ő az összeset most. Mi van abból? Hát most jövök az Menj már összes. fel, ember a felmenni a lépcsőn, na. De úgyis reszetelődik, tehát ezt mondod. Ó, ne csak még ilyen Mindegy. jockey jön. Kövi az enyém. Ez a lényeg. Na, hát köszönjük a semmit. Atya. Még van. Ilyen pincel. Aha. Én értem. Itt meg vagytok veszve. Fú, a chain, pacsinga! Jó? Ú, ezek a breezerek, he. Aha, azzal van a Most. bajom. Fú, te buzi. Hát nem is tudom felfogni. Na, mi a káoszos, ez Hát itt. mi a faszom ez? Bocsánat. Hát ez buzi. Ez buzi? Ez buzi? Hát nem talán már. Ott kidobott valamit, de Dög. nem dobott kulcsot. Kolompér. A másik is az Dobott dobott. húst. Itt valahol, ahogy egy Siki.
Ott van a... Micsoda? Csak parkőrözni kell. Nem így. Szóval hogy ugrok fel? Hát nem oda. Nem onnan kell, hanem Na bazd meg. így. Így, és akkor... És akkor ez egy szar. Szia! Na, Már ki is nyitottad? nem. Bazeg, azt le is estem. Jó szar. Mit adod? Sablon az, ami a legértékesebb. Felvetted? Nem, hát itt vagyok. Hát hon van? Hon van, szerintem nem tudod felvenni, mert teli a szarod. Az az inventorid. Sablon. Ja, látom. Jó, elrakom ezt is. Jó van, ez is menjen. Menjen ez is. Kaja. Ez nem. Jó van. Akkor ez is. Így. Ez egy gyatra. Hát ez az. Hát Csak csak van inkább még. veszek elő mégiscsak kaját, mert... Baj lesz. Na merre? Nem tudom. Keres. És ezt megint ki tudom nyitni? Aha. Könyörgöm, az enchant akkor olyan legyen. Páncéltörés. Azt szerintem az jó. Hanyas. Egy. Úgy értve jó, hogy ugye legalább nem egy, mit tudom én, egy hatékonyság 3-at adott, érted? Jó kerögte! Hát kiment bazeg, hát. Azt lehet egyes a legjobb belőle. Ah, na, két Szerintem nem, de 3-as amúgy, vagy 2. szerintem is. Na merre? Hát pokém sincs amúgy, megmondom az őszintét. De megint kellett itt. Nem? Még már megint ki lehet nyitni. Nem lehet. Na hát akkor húzzunk innen. Merre? Falnak amúgy lehet. Kaka. Ó, felvettem a szarodat. Nem baj, én meg a tiédet a mozgom. Na, hol ment a kiárat? Megy körbe-körbe, kolbászolunk. Jó. Ja tényleg, most felfele mentünk. Van meg itt csörgő. Erre lesz itt egy páncéldísz is, ami új. Ez azt mondja, hogy szegecselt páncéldísz. Hát ez... Valahogy Valahol itt van. csörög. Fentébb akkor? Lehet. És az. Első. Vagy itt csattognak. Ez... Ügyesen megoldották ezt a lépcsőt.
Tudom ki. Amúgy rájöttem, akkor tudod kinyitni. Hogy ott alul fel van töltve az a csík. Igen. Szerintem, de ez nem akarok hülyeséget mondani. Ez csak az én ötletem. Ott van a csík alatta. Jaha. Hát nem tudom. Itt volt egy csomó kisláda is. Az hol a pikulában van? Én nem tudom. Henyet a föld, vagy miért? Ez a fejtség, ez jó. Ennyi lenne ez a Hát, Trial Chimbal. Ez a Chanley. kulcs. Ocska. Milyen? Sima? A sárga, aha. Ez jó, csak... Szerintem Nincs ennyi hozzá. volt amúgy. Ja, de akkor nyissuk már ki legalább azt. Mit? Hunne vagy? Itt. Menjek el a másikhoz. Való itt csörögnek. Mi? Ja, hallom úgy. Kéne fákja. Van egy kevés. Gyere egy kicsit akkor. Itt lesz valahol. Errefele. Lehet egy spawner. Hát, Csak- ez is lehet. Csak fákázva. Akkor... Amíg itt vagyunk, ez akkor a talaj chamber. Aha, ez lesz. Aha. Hát, itt már voltunk. Na, picsába. Na, hogy van ez? Hát nem tudom. Ha? Hogy lesz? Aha, aha. Igen, aha. Aha. Hát itt már körbe-körbe flangálunk. Ja. Hát akkor mehetünk a faszba. Szerintem. Itt jöttünk be. Én nem tudom. Hát már is. Hopp, ez tudod mi? Itt van ez. Ez azt hittem, nem, ez azt hittem, hogy egy spawner. Beton. Ez nem spawner. Tudod, ilyen mohást. Aha. Dob, de jó, hátad valami. Ez Nem. Na, mizu. semmi, csak itt bugosítom minden. Itt jöttünk fel. Vagyunk erre. Innen jöttünk. Baj. Ba. Az ágyak. Ha? Aha? Újra spawnol? Itt Ja, van a... de lejárt a... Hát ott a csík, és mutatja, hogy ott van, hogy világít. Hát tudod? Tehát ez mi van? Nem, hát ez a... Ez nem ez? De, Ez a sima. igen, a sima. Jó, kinyitottad előn, bazd meg. Ki hát, bezzeg. Rohagy meg. Hát mert mintha nem lenne 500 000. Hát nincsen 500 000, az a baj. Hát csak 500. Se. De meg. Akkor is. Lehet kinyitni. Hagyjál már. Jó, menjünk. Szerintem. Ezt megnézem. Hopp, ez újra tölt. Ez a kis fasz. Aha. Freezer. Szerintem az amúgy is spawnol, amúgy. Nem hiszem, eddig nem spawnolt, akkor most se. Látom, nem tudom.
Gondolom, az újra töltött. Amúgy nézd, itt egy kulcs, ez ma az enyém. Ez a lemez, de jó. Kaptam egy lemezt, ami még nincs. Itt is van egy, ott lám. Mi van benne? Ó, te! Ott, ó, itt egy bedómen. Úristen, ezt el is dobott engem. Jó cuccokkal, te. Az jó, hogy te bedom. Rossz szó, nem. Nem találom ezt a paszt. Nézd, ezeket nyissad kifele. Mit? Van amúgy kulcsom még egy. Nyissad ki. Ja, én is kaptam bedom. Ez nem baj. Az nem. Kulcs. Ezt melyiket nyitotta ki? Ott az. Usi. Hát ez... Gyatra. És ebből már újra lehet? Olyan. Én is megnézem. Nem, nincs. Nem lehet. Menjünk a rákba szerint. De hum vagy? Innen jöttünk be? Aha. Akkor Én gyere, nem menjünk. tudom, azt sem tudom, te hol vagy. Itt. Hát bazd meg. Hát Megőrítesz. itt! Hát itt vagyok! Itt! Fordulj fel. Hogy fordulj... Jaj, sziasztok. Hogy forduljak fel? Tudja, hogy mondom. Jó. Ah. Így, az igen. Így Ezt hát. megkaptam. Asszom kínlódik. Ajajajajaj. És már... Mortos lettem. Hát te pro player vagy. Az. Játszod a fejed. Hú, tudja már a fasz. Hú, mentél te fel? A felástam. Hagyd. Kell felrepülget? Ó, és szerencsém Miska. Nagyon szép. Mi van? Nem nekem Hoppá, sikerült. hoppá. Mit szerencsém is kázó, oda vágunk egyet. Szerencsém Miska. Ez nekem... Hát amúgy talán sikeresnek mondható, mert találtunk olyan enchantokat, ami nem volt. Eddig. Hát azért az nem a legteteje, azért őszintén megmondom, Igaz, hogyha azért hiába hát van elég enchant, de gyakran. enchant hiába van, hogyha... Basztos, hogy mire rakod rá. Szar. Magyarul mondjuk ki, szar volt. Ez egy fos volt. Hát ez az. Nézzük. Hol a másik? Nézzük csak meg. Menjünk el a másikhoz. Itt van, aha. Kinyitom hát ha... Te a másikhoz mész? Jaj. Aha, itt van. Nagyon jó. Nagyon szupi. Az. Adjál, pók, adjál. Hol van? Hol van?
Ő... Itt már nem lesz. Vagy hogy volt? 2500... Mínusz 2500 volt, nem? Vagy valami ilyesmi. Mind a kettő. Nem Hát tudom. azt meg mit csinál? Hogy valószínűleg itt jöttünk le, az biztos. Aha. Ez egy slime chunk. Ez jó, amúgy. Ez tulajdonképpen az én bányám, a régi bányám. Csak... Neked még van? Van. De valahol itt van. Itt már nem szerintem, hát erre nem emlékszem. Ja, te nem, de én találtam meg, emlékezz rá, és én erre emlékszem, hogy erre volt, mikor csak így felállás. Tudom. De ez nem az, mert itt nincs kivágítva, de viszont itt van gyémánt, ami... És be is veszek. Be is fogad a szívem. Valami ilyesmire emlékszek, hogy ilyen helyen ástam fel, hogy nem tudom. Hát ez Nem, de amúgy jó lenne megtalálni. Hm. Kíváncsi vagyok, hogy ez ott is jött a gyémán. Csak halucináltam? nem tudom. Nem, tényleg ott van, csak ott azért most nem fogok elmenni. Fingom nincs, hogy hol van. Valahol itt van a közelben. No.